Kívánok! Szeretettel köszöntök mindenkit a Politikatete Alapítvány és Intézet nevében és a rendezvény sorozatunk 25 év után címet viselő rendezvény sorozatunk mai vita estjén. Minden alkalommal muszáj legyen magam, aznak is meg kell hallgatni, aki a múltkori alkalommal is itt volt, hogy ez a rendezvény sorozat két dologra épül, egyfelől a rendszerváltás 25. évfordulóját, úgy gondoljuk, hogy ennek az intézetnek muszáj elemeznie. Másfelől a 20. évfordulója alkalmával volt egy könyvsorozatunk 20 év után címmel, amelynek két szerzője itt ül mellettem, Freck Zoltán, Változások és változatlanság a magyar jogrendszer a rendszerváltás után című jellemzését. Könyvformában adta közre akkor a kérésünkre, illetve Krémer Ferenc, Rossz döntések kora, rendszerpolitikai, rendészetpolitikai. Rajcsika bácsi, rendészetpolitikai tévejések a rendszerváltás első 20 évben című könyveket tették le ennek kapcsán az asztalra. És azért, hogy előre haladjunk, és ne csak önismétlő dolog legyen, az kétfajta módon gondoskodunk. Az első, hogy meghívtuk a két szerzőt, akiket szeretettel üdvözlök, illetve hívtunk egy új szerzőt, potenciális szerzőt is, Attilát, akinek közösségnek, de én nagy örömmel teszem. Aki egyúttal nem csak tanít, hanem a Politika Történeti Intézet társadalmi műveinek is aktív részesek, generáció képviselője is, aki egyfajta opponensége, ugyanakkor saját jogon is szerepel a mai rendezvényen. Két kérdést tettünk föl a két könyv szerzőinek és az Attilának is. Az első az kérdés úgy szólt, hogy az elmúlt 5 év fényében valamit másképp lát az előző 20-ból, vagy sem. Ez azt jelenti, hogy minden véleményét megerősítette az elmúlt 5 év, hanem az, hogy mégis az elmúlt 5 év mennyire helyezi új megvilágítása számára az előző 20-at, különösen természetesen annak a témának a kapcsán, amelyet ő művelt. Ezért is a mai vitának az a címe, hogy jog és társadalmi biztonság. És a másik kérdés pedig az volt, hogy igenis ne kerüljünk ki, hogyan látják ők, hogyan látjuk az elmúlt 5 évet a korszempontból. Ettől egy kicsit elkülönítve. Ez szerintem lehetővé teszi az értelmes beszélgetési vitát. Arra kértem levélben a előadókat, hogy arra készüljünk, hogy egy 15 perces bevezető a rendelkezésükre arra, hogy két kérdésre válaszolják, illetve olyan kérdésekre is ráemeljenek a figyelmet, és olyan témákat is esetleg szóba hozzanak, amelyet akkor nem érintettek, de ma az egész magyar helyzet megértése szempontjából nagyon-nagyon fontosnak tartanak. Úgyhogy első alkalommal akkor megszólítani, hogy szó maradt a cülbe, a legtöbb szerző is nagyon szeretek belenézni a korábbi művekbe. Ennek egyébként több oka is van. Egyrészt azért, mert ebben az esetben nem esik nagyon jól látnom, hogy teljesen igazam volt. Másodszor, már visszatérek egy kicsit, hogy ne tűnjön nagy képviségnek. Másodszor azért nem, mert, és ennek is köze van a kérdésetekhez, nem szívesen foglalkozunk ilyen szinten már ezekkel a kérdésekkel tovább, és ennek is megvan az oka. Tehát az, hogy mondjuk a szerző elveszti a kedvét a tárgyaló foglalkozásban, az a magyar jogállami berendezkedés vonatkozásában szerintem eléggé indokolt. Ebben a könyvben én még megpróbáltam összefoglalni azokat az intézményes problémákat, amelyeket a 20 év tapasztalata láthatóvá tett. Egy ilyen szociológiai kontextusban, tehát egy kicsit tágabb
értelemben. De azért ennek az egész műnek, vagy ennek a megközelítésnek az volt a lényege, hogy ezek a típusú rendszer hibák orvosolhatóak. Tehát intézményes innovációkkal lehet ezeken javítani. Én már nem tudnék egy ilyen könyvet írni, tehát egy olyan könyvet lehetne csak írni, amelyik a rendszerváltás, újabb rendszerváltásról szól. Tehát ebben az értelemben a 25 évvel ezelőtti rendszerváltás, nagyon akarok ilyen politikai nyelvezetet használni, de megbukott. Tehát abban az értelemben megbukott, hogy ma olyan szinten kell újra gondolni ezt a dolgot, ami nem teszi lehetővé, hogy intézményes innovációkat az ember könnyű kézzel megírjon. Tehát a rendszer teljes újra gondolására van szükség. Ennyit a személyes kedvemről, hogy hogyan működik ez a dolog. És hát ez a rendszer szintű szembenézés, ez miközben van ezzel az értelmiségnek dolga, de ezzel alapvetően politikai kérdéseket kell eldönteni. Politikai programalkotásnak a szakaszáról szól ez. Az a kérdés, hogy mikor, kik és hogyan fogják végrehajtani az alkotmányos rendszer alkotmányos értékek helyreállítását, erre a társadalomtudomány az én felfogásomban nem mindenben illetékes, a legtöbb kérdésben nem illetékes. Az előrejelzés az egy rossz oldala a társadalomtudománynak, nagyon rosszul teljesít az előrejelzésen. Az analízisben jól tud teljesíteni, ez az analízis szerintem, amit mi akkor letettünk, nem csak az én könyvemben beszélek, az egész sorozatról beszélek, de szerintem pontos volt, ez tulajdonképpen egy, amennyire én ismerem ezeket a köteteket, egy nagyon jó leltárja a 20 éves történet mulasztásainak, hibáinak, intézményes problémáinak. Mondom még egyszer, szerintem ezzel a megközelítéssel ma nem lehetne megírni ezt a sorozatot. Egészen más szemléletre lenne szükség. Most ami a fő vonalata volt annak idején az én megközelítésemnek, azért állítottam, hogy hát nagyrészt igazam van, mert főleg azt hiányoltam, hogy ezek az intézményes innovációk elmaradtak, 20 évnek elégnek kellett volna lenni ahhoz, hogy felhalmozódjon elég tapasztalat ahhoz, hogy hatékonyabban nyúljanak hozzá az alkotmányos intézmények reformjához, vagy politikai akarat, vagy erő, vagy vízió hiányzik ehhez. És ami a legnagyobb hiba, hogy nem sikerült megteremteni ennek az alkotmányos berendezkedésnek a társadalmi támogatottságát. Az az érzésem ezzel kapcsolatban, talán nincs is ez ilyen erősen megfogalmazva ebben a könyvben, bár szerintem ki lehet olvasni belőle, remélem, hogy nem csak utólag látom bele, hogy a rendszer bukását, mármint hogy a demokratikus magyar köztársaság bukását 2010-ben, azok többek között az idézte elő, hogy bár lehet, hogy Feri azt mondaná, hogy 2006-ban, az idézte elő többek között, és ebben nagyon nagy szerepe volt ennek a tényezőnek, hogy nem volt meg az erőteljes elköteleződés társadalmi szinten a demokratikus és jogállami intézményrendszer értékei iránt. Ebben nyilván az a nehézség, hogy egy ilyen elköteleződés csak lassan lehet létrehozni, folyamatosan bizonyítani kell az intézményeknek, hogy képesek jó üzeneteket közvetíteni a társadalomnak, képes a közoktatás, az egyetemi képzés és sok minden erősíteni ezeket az értékeket. Ezek lassabb távú folyamatok, mint az intézmények megalkotása, vagy egy politikai rendszerváltás, de én abból indultam ki ekkor, már lehet, hogy ez ilyen 5 évvel ezelőtti, még fiatalabb énem illúziója volt, hogy a 20 év az hosszú idő. Lehet, hogy aki 5 évvel ezelőtt
már olyan életkorban volt, hogy megélt rendszerváltást, vagy rendszerváltásokat, az tudja, hogy a 20 év az a magyar demokrácia történetében az általában az annyi szokott lenni. Tehát annál sokkal hosszabb idő nem szokott demokratikus. Ez tulajdonképpen még egy jó átlag. Ugye az a nagyon sok rendszerváltás, ami történt előttünk, az a tapasztalattal jár, hogy soha nem sikerült igazán stabilizálni ezeket a rendszereket. Szóval akkor én azt hittem 5 évvel ezelőtt, hogy a 20 év az elég hosszú idő ahhoz, hogy arról beszéljünk, hogy itt komoly mulasztások történtek ebben a bonyolultabb értelemben. És ez nem azt jelenti, hogy valami lehetetlenre kellett volna vállalkozni a politikai elitnek, mert hogy a kultúrát átírni az lehetetlen, tradíciókat egyik napra másikra megváltoztatni, és kulturális kérdések esetében a 20 év az tényleg egyik napra a másikra dolgot jelent. Szóval nem így fogom fel ezt az ügyet, hanem azt gondolom, hogy lehetett volna hatékonyabban átprogramozni ezt a kérdést az intézmények jobb működésével. De nagyjából ez az alapállásom ezzel kapcsolatban, és ez lényegében válasz azért arra a kérdésre is, de megpróbálni világosabban megfogalmazni a második kérdésetekre, hogy ugye hol tartunk mi most. Azért annak örülök, hogy nem azt kérdeztétek, hogy hogyan lehet ebből kimászni, mert azt tényleg azt gondolom, hogy egy nagyon komoly intellektuális, szakmai munka lesz. Nem nagyon láttam a szereplőit még, de biztos elő fognak állni. A diagnózis kérdésében én azon a ponton vagyok, hogy minden bekövetkezett azokból a gyengeségekből, amit pontosan mindennek a következményeit megvalósította a mostani kormányzat. Az autonómiákkal való rossz élés következményeit learadta, megszüntette az autonómiákat. Kihasználta, hogy a magyar társadalom jelentős része nem tud élni a szabadságaival az intézményekben. Simán olyan politikát működtet, ami nem is számol azzal, hogy számon kérnék a szabadság hiányt. Kihasználta, hogy alacsony a szolidaritás foka a magyar társadalomnak, tehát semmit nem kockáztat, hogyha felszámolja a maradékait és a politikát teljesen antiszociális, antiszolidáris elvekre építi fel. Kihasználja, hogy nagyon gyenge a magyar társadalom civil öntudata, és ezt nem sikerült megerősíteni 20 év alatt, ezért gond nélkül számolja fel a civil társadalom maradék erőit. Nyugodtan számolhatok azzal, hogy korrupciós potenciál létezik az egész politikai mezőben, tehát a saját korrupcióját mindig át tudja hárítani egy kisebb korrupcióra. Meg tudja nevezni, folyamatosan tudja mondani, hogy mikor már régen az elmúlt 5 évről kéne beszélni, hogy mindig az elmúlt 8 évre tudja hárítani a felelősséget. Sikerült kihasználnia, hogy semmilyen értelemben nem sikerült a modern politikai rendszereknek azt az összefüggését intézményesíteni, hogy komoly média munka és szakértői munka nélkül nem lehet fenntartani a demokratikus intézményeket. Ellenzékben sikerült megcsinálnia egy erős médiát, ami már akkor támogatta, amikor még nem voltak hatalmon. Lényegében ma csak abban tud bízni minden demokratikus erő, hogy egy ilyen rugalmatlan, igazán autoritár rendszer a maga sírjátása, éppen az, mert rugalmatlan, tehát nem tud rendesen reagálni a kihívásokra, és a magyar társadalom összes baja mellett is ez egy törékeny hatalmi rendszer, amely magától omlik össze, a kérdés csak az, hogy maga alá temeti-e hosszú időre a magyar rendszerváltáskor megteremtett bizonyos intézményes elemeket, marad-e valami ebből, amire lehet építkezni,
vagy rosszabb forgatókönyvek következnek be. Tehát én azt gondolnám, hogy soha nincs az az illúziója egy szerzőnek, hogy hát a döntéshozók majd valahogyan számításba veszik azokat az érveket, amiket leírt. Tényleg nincs ilyen illúzió, tehát ez nem is azért ír ilyen könyveket, hogy befolyásolja a döntéseket. A lelkiismeretünk megmutatásaként írunk ilyeneket. Az én lelkiismeretem eléggé tiszta. Annyi tudnék válaszolni első. Irigyünk. Kérem fel. Lehet akkor az illúzióval kezdeném, mert az én területem az egy egészen speciális területe a demokratikus intézményrendszernek, a rendőrség. És ha valaki a rendőrséget kutatja, annak kell, hogy legyen illúziója, olyan illúziója, hogy megváltoztatható. Tehát mindazok a kutatások, amiket a kollégáimmal együtt elvégeztünk, és amelyek részben ez a könyv is épül, de persze csak részben, azoknak célja volt. Az volt a célja, hogy változást érjen el egy olyan intézményrendszer működésében, amelynek a diszfunkcióit naponta tapasztaltuk, mint a rendőrtiszti főiskola oktatói. Tehát ezt kénytelen voltunk átélni napról napra, hétről hétre a korrupciós kutatásokkal kapcsolatos felháborodásokat és ellentmondásokat, aztán a kutatások leállítását és így tovább. Sőt, a főiskola folyóiratának a betiltását Pintér úr első minisztersége idején és az ő utasítására, stb. Tehát ezt pontosan lehetett tudni, hogy itt van valami, ami borzalmasan antidemokratikus módon működik. Tehát ezért egy kicsit más a szemlélet abban a munkában, amit én megírtam annak idején. És hát ezért is lett Rossz döntések kora a címe. Mert az alapvető kérdés, amire a választ kerestem, az volt, hogyan jutott csődbe a rendőrség. Mert 2009-ben, mikor ez a könyv készült, azt már világosan lehetett tudni, hogy csőd van, totális csőd. És ez nem csak 2006-os eseményekre való dilettáns reagálás volt, hanem sok-sok minden egyéb tényező. És hogyha az a kérdés, hogy hogyan látom most ezt a munkát, én azt gondolom, hogy nem változtatnék a szemléletén jelentősen. Az egész koncepció arra épült annak idején, hogy 1994-ben a Boros kormány utolsó hónapjaiban köttetett egy negatív konszenzus, amelyre aztán az egész rendészetpolitikai kurzus épült, és amelyből az összes ellentmondás következett. Ez a rendészetpolitikai konszenzus lényegét tekintve a rendőrséget megőrizte egy paramilitáris, antidemokratikus felépítési erőszakszervezetnek, ami már akkor is messze korszerűtlen volt. Arra épült az egész koncepció, hogy a magyarországi politikai pártok kivétel nélkül mind, a magyarországi politikai pártok el se tudják képzelni, hogy mi a helye a rendőrségnek a demokráciában, mire jó ez a szervezet. Azon kívül, na jó, elkapja a bűnözőt, ha éppen elkapja, de nem annyira kapja el, mint tudjuk, sőt időnként áthárítja a felelősséget olyanokra, akikre könnyebben hárítható, mint például a cigányokra, mert ők könnyebben kéznél vannak, mint a tényleges bűnelkövetők. Tehát a rendőrség tele volt olyan ellentmondásokkal, amelyek más intézményrendszerekben nem voltak ennyire világosan láthatóak. Tehát az, ami 2010-re kialakult, az egy
főleg aztán figyelembe véve a 2006-os eseményekben való teljesen abszurd részvételét a rendőrségnek. Most arra gondolok, hogy a rendőrség legfőbb vezetői voltak jelen bizonyos, tehát például a TV-székház ostrománál. És olyan mértékű szakmai tudatlanságból tettek tanúságot, hogy, hogy attól a szőr föláll az ember hátán, ha csak rá visszagondol rá. Sőt, nem csak tudatlanságból, erkölcstelenségről tettek tanúbizonyságot. Csak szeretném mindenkit emlékeztetni arra a rendőrre, akit ott hagytak a tüntető tömeg közepén a vízágyús autóban. Na most ennél nagyobb erkölcstelenséget elkövetni, hát nem is nagyon lehet az gondolom. Egy ilyen, de hát ez már több volt, mint a demonstráció, egy ilyen, mi a megfelelő szó? Utcai zavar. Utcai zavar, köszönöm. Vagy adtak, az is jó. Tehát egy ilyen szituációban. Tehát teljesen világosan kiderült, hogy a 2010-re, hogy a rendőrség vezetése szakmailag alkalmatlan, képzetlen és erkölcstelen. Politikailag is erkölcstelen. Mert bárkit kiszolgált addig is, ez is benne van ebben a könyvben, és ez mindaz, ami 2010 után következett, nagyon szorosan összefügg ezzel. Tehát nem volt olyan rendőri vezető, aki nemet tudott volna mondani a politikusok igényeinek a korábbi, tehát 2010 előtt időszakban sem. Van tehát egy intézményünk, vagy volt tehát egy intézményünk, mert most már nem így van egészen, majd mindjárt kitérek rá, amelyik nem tudott megfelelni azoknak a feladatoknak, amelyek egy demokráciában a rendőrségre hárulnak, de főleg azért nem tudott megfelelni ennek, mert a rendészet politikai irányítói semmi mást nem vártak el tőle, mint hogy erőszak szervezetként használhassák. Semmi más. Ez pedig egy 19. századi koncepció. Nagyon-nagyon régi koncepció, és nagyon-nagyon alkalmatlan arra, hogy, hogy a mai demokráciában hatékonyan működjön. Tehát ez volt a helyzet, tehát én azt gondolom, hogy nagyjából megfelel, és mindaz a mai szemléletemnek is, amit annak idején leírtam, és hát 2010 után tulajdonképpen itt összegyűjtöttem, hogy mit változtatott a Fidesz kormányzat a rendőrségen. Tulajdonképpen nem történt más, mint ezt a csődöt konzerválták. Tehát olyan intézkedés sorozat következett be, amely hosszú időre biztosítja azt, hogy a magyar rendőrség teljes mértékben alkalmatlan lesz a feladatának az ellátására. Kezdjük azzal, hogy mindenki tudja, az első megnyilatkozásában Pintér Sándor is és Orbán Viktor is azt mondta, két hét alatt rendet teszünk. Miért emlékeznek rá, ugye? Hát nem tudom, milyen mértékegységben számolnak, a két hét még biztosan tart. Legalábbis addig tartott, amíg 2013-ban Pintér Sándor, 13 végén Pintér Sándor ki nem jelentette, hogy soha ilyen alacsony a bűnözés nem volt Magyarországon, 200, illetve 350 valahány ezerre csökkent. Mindezt úgy, hogy a megelőző időszakban 2009 és 2012 vége között közel 80 ezerrel nőtt a regisztrált bűncselekmények száma. Gyorsan átalakították a szabályzókat, ennek hatására radikálisan több mint 100 ezerre csökkent a 470 valahány ezerről 350 valahány ezerre csökkent. Tehát már is rendet tettek. Semmi más nem kell csinálni, néhány szabályt megváltoztatunk, másképp regisztrálunk, másképp alakítjuk a statisztikát, és íme itt a rend.
Na most ez csak egy apróság, de sokkal fontosabb volt ennél, hogy még 2010-ben földarabolták a rendőrséget. Egyetlen rendőrségből hármat csináltak. Három önálló rendőrséget. A terrorelhárítási központ, amely Orbán Viktor magán gárdájából alakult ki, és persze oda tettek igen jó fizetésért komoly szakembereket, mert megszüntették azokat az egységeket, amelyek korábban foglalkoztak tehát megszüntették a bevetési egységeket, és csak a TEK létezik. És hát alapvetően ugye feladatként, mint mindenki tudja, kezdetben a miniszterelnök és a köztársasági elnök védelmét látta el. Azóta a köztársasági elnök, illetve hát igen, a köztársaság, már nem köztársaság vagyunk, de a köztársasági elnök nem kér ebből a védelemből. Túlzottan védték és túl sok információt szereztek meg róla, amit ő sem szeretett volna olyan nagyon kiadni. Úgyhogy a Páder János most a készenléti rendőrség alakulatai védik. Tehát sokkal jobb neki. Sokkal jobb, igen, mert egyik legalább Orbán Viktor nem tudja feltétlenül a bennem jelentett programjait azonnal. És a harmadik rendőrség az a Nemzeti Védelmi Szolgálat, amelynek feladatául a korrupció csökkentését szabták, de a módszer az valójában teljesen alkalmatlan erre, mert hogy a rendőrök megfigyelésével, magánéleti adataik összegyűjtésével próbálják a korrupciót, illetve provokációval próbálják a korrupciót csökkenteni. Több mint biztos, hogy ez nem sikerült, kutatásokat végezni nem lehet ebben a kérdésben. Azt mondják, hogy csökken, akkor csökken. Szerintem inkább a korrupció átrendeződése zajlott le az elmúlt 5 évben, és ez nagyon fontos kérdés, mert ugye az egész Orbán kormányzat egyik fő eszköze a korrupció intézményesítése volt minden területen, és a rendőrségnél sem lehet megengedni, hogy csak úgy magán utakon, módokon korrumpálódjanak a rendőrök, azt szabályosan kell csinálni, ott is, intézményesítettem. 11 aztán hozott néhány meglepetést a rendőrök számára. Jó, csak felsorolom ezeket, tehát a semmiségi törvény például, ugye mindenki emlékszik rá, aztán a kedvezményes nyugdíj eltörlése, komoly tüntetések voltak emiatt, és létrehozták a Nemzeti Bűnmegelőzési Tanácsot, hogy mutassák, hogy mennyire foglalkoznak a bűnmegelőzéssel. 12-ben létrejött a Nemzeti Rendvédelmi Kar, ami az első mintája volt azoknak a karoknak, amit azóta létrehoztak, például ugye a pedagógus karnak. Hát ezek ilyen korporációs rendszerek, amelyek arra való, hogy a szakszervezeteket ki lehessen elrudalni az adott területről, és ne szólhassanak bele a politikai döntésekbe. Aztán létrejött a Nemzeti Közszolgálati Egyetem 2012-ben. Ennek kapcsán én eltávoztam a korábbi rendőrtiszti főiskolára, hát mondjuk, hogy kirúgtak, igen. Elfogadták a zöld könyvet, vagyis a közszolgálat etikai kódexét, amiben a hűség, a nemzeti érdek és az elkötelezettség a legfőbb erények. Aztán 13-ban kirendelnek iskolákhoz rendőröket, hogy ők tartsák fönn a rendet. Ez a bűnmegelőzési koncepció mélységét mutatja. És centralizálják a telefonos információs rendszert. Ez fontos szerepet fog játszani 13. március 15-én. Mármint ennek a csődje. Mert hogy
A Miskolcra és Szombathelyre futnak be a hívások bárhonnan az országból. Ugye az ország két részre van osztva, és onnan továbbítják ezeket a hívásokat. Tehát, hogyha mondjuk Budapesten valóban betörlek, akkor az a hívás majd Miskolcra fog befutni. 14-ben pedig hát talán az egyik legjelentősebb lépés a rendőrség politikai felhasználása. Itt a civil szervezetek elleni akciók, ugye az ökotárs esetében, ahol a bíróság is mondta, hogy tökéntelenül járta a rendőrség, amit a rendőrség vezetése és a minisztérium azóta sem ismert rá. És végül a legújabb, a múlt héten 15-én a parlament elfogadta az új szolgálati törvényt, amiben tovább korlátozták a rendvédelemben dolgozó jogait. Tehát konzerválták azt a csődöt, ami létrejött, fokozták az alkalmazottak alávetettségét és kiszolgáltatottságát, és ennek következtében egyre kevésbé lesz a lehetőség. Köszönöm. És köszönöm szépen. Attila, tiéd a szó. Köszönöm szépen. Köszönöm a megtisztelő meghívást és a felkérést, hogy hát nem is opponálhatom, bár Gyuri azt mondta, hogy részben opponálom, részben a saját álláspontomat fejtem ki, de ugye azzal kezdeném, hogy nehéz dolog ez a kvázi opponási szerep, hiszen ugye 5 évvel a megjelenés után nyilvánvalóan nehéz egy könyvről beszélni, vagy egy könyvsorozatról beszélni, hiszen önmagában, ha tetszik, a történelem az 5 év, amiről ugye a kérdések is szóltak, az igazolt, illetőleg cáfolta a könyvben leírtakat, és különösen úgy nehéz beszélni ezekről a kötetekről, hogy az ember egyetért azokkal az álláspontokkal, amelyeket ugye megfogalmaztak a szerzők, illetőleg ez az 5 év mégis ráerősített. És úgy a legnehezebb beszélni ezekről erről az időszakról, illetőleg erről a két kötetről, hogyha ténylegesen ugye leülünk és magunkban mélyedve végig gondoljuk a most elhangzottakat, illetőleg a könyveknek a tartalmat és az elmúlt 5 évet, akkor azt gondolom, hogyha megtesszük ezt a belső szellemi küzdelmet, amit hogy gondolom, hogy sokan így járunk el, akkor igen, nem itt kéne ülni, hanem a Kossuth téren állandóan, és heves ellenállásokban tiltakozni a rendszer jelleg ellen. Hogyha ezt egy picikét eltekintünk és túllépünk ezen, akkor azért néhány gondolatot meg lehet ennek kapcsán fogalmazni. Ugye, társadalom biztonság, illetőleg jogbiztonság vagy létbiztonság a mostani alkalomnak a címe. Én onnan kezdeném, hogy a magyar társadalom, és ez tulajdonképpen már itt is előkerült elég sokszor, kollektív normaszegés állapotában van. Igen, régóta. Mit értek kollektív normaszegés alatt? Kollektív normaszegés alatt azt értem, hogy a társadalom különböző csoportjai, noha különböző mértékben és különböző típusú normákat, jogszabályokat, de megsértenek, illetőleg megszegnek. Három ilyen normaszegésről beszélnék kezdetben. Az első egy hozott tulajdonságunk, ugye ez a nagyhírozó magyar tulajdonság, ismerjük mindannyian az egyéni vállalkozói attitűdöket, stb. Ez, hogy honnan hoztuk a kádárrendszer hozadékaként, vagy más belénk épített sajátosságok alapján, azt most nem szeretném megvitatni, de vannak ilyen típusú jelenvonásaink. Ez a mindennapi kompromisszumoknak a világa. E fölött, illetőleg ez alatt, és főleg az elmúlt 5 évben még két típusú normaszegés erősödött fel, hogy már korábban is jelen volt ebben a 20 évben, ezért beszélek így az 5 évről és a 20 évről, de ez az 5 év azt gondolom, hogy felerősítette, illetőleg minőségileg más szintre helyezte. Az egyik el is hangzott, ez az intézményesített korrupciónak a világa, a politikai elitnek az üzletei. Tehát Magyarországon ott tartunk egészen egyszerűen, hogy a miniszterelnök gazdasági társaságokon keresztül, gázszállítási szerződésen keresztül, stb. Hát magáncélokra közpénzeket pumpál fel az államból. Lehet, hogy ilyen korábban is volt, sőt feltételezem, hogy korábban is volt ehhez hasonló normaszegés, de az egészen példátlan, amilyen formában ez Magyarországon ma intézményesedett. És nagyon egyetértek azzal az állítással, a korrupciónak a természetrajzában, ott következik a Magyarországon döntő változás és fordulat,
hogy Magyarországon a jogszabályokat ehhez kezdték el írni, ehhez kezdték el alkalmazni, ha tetszik, törvényesítették a törvénytelenséget. És ezért mondtam, hogy nagy dilemmákkal ülök az ilyen típusú beszélgetésekhez, hiszen ha végig gondoljuk ezt, akkor valójában tényleg nem itt kellene ülni. És a mindennapi kompromisszumok világa alatt, ami hát valljuk be, hogy mindannyiunkra jellemző, áfától kezdve stb. Nem részletezem, ez alatt megjelent, illetőleg felerősödött egy másik típusú normaszegés, ez pedig a létfenntartáshoz kapcsolódó bűnözésben, illetőleg az önbíráskodásban ölt testet, illetőleg abban, hogy különböző társadalmi csoportok egyáltalában egy totális, ha tetszik, ontológiai létbizonytalanságban élnek a magyar társadalomban. Erre azt gondolom, hogy a magyar baloldal nem nagyon tudott válaszokat adni, sőt nem a magyar baloldal tudott erre válaszokat adni, hanem elsősorban a Jobbik. Tehát azt látjuk, hogy míg a felső szintű normaszegések világát a Fidesz tulajdonképpen leuralja, levadásza, a minap azt mondja Lázár János, hogy a bíróság ítélet rá nem kötelező abban a formájában, ahogyan az meghozásra került, sőt, pikért módon azt mondja, hogy azonnal a költségvetés rendelkezésére bocsátja azt az összeget, amiből ő kiutazott külföldre, de azt ne tudjuk meg, hogy milyen célral tette ezt. Ezt gondolom, hogy ez mindenféleképpen egy új típusú jelenség a magyar társadalomban. És nyilván az alsó szintjét a mindennapi kompromisszumok világának, amiben ugye az önbíráskodást, illetve a létfenntartáshoz kapcsolódó bűnözést értem, arra nagyon-nagyon konzekvensen a Jobbik tudott válaszolni. És közte örülődik a magyar társadalomnak az a szegmense, ahonnan tulajdonképpen a baloldali szeretne valamilyen módon töltekezni és táplálkozni, aki e két világ között látva mindegyiknek a kilátástalanságát és azt, hogy ez tulajdonképpen mihez vezet, egyszerűen nem talál kiutat, hiszen adott esetben erőn felül, illetőleg lelkiismereten túlvállalnia kell különböző kompromisszumokat ahhoz, hogy egyetemen tudjon tanítani, ahhoz, hogy a gyermekét adatába tudja járatni, stb. Ebben hozott, azt gondolom, hogy minőségileg újabb is változás az 5 év a 20 évhez képest. Ez, és akkor itt átérnék a második gondolatomra, ez persze nem jelenti azt, hogy a 5 évvel ezelőtti állapotokhoz, tehát mondjuk 2010 előtt, hogyha ezeket az éveket is komolyan végig gondoljuk, és egy kicsit távlatosan tekintünk rájuk vissza, hogy minden rendben lett volna. Tehát azt nem jelentheti ki a magyar baloldal ma, hogy 1989-hez, vagy éppen 90-hez kell visszatérnünk. Lehet, hogy drasztikus lesz a mostani állításom, de még ezen 5 év ellenére is azt mondom, hogy nincs mihez visszatérni, vagy nincs mihez olyan formában visszatérni, mint ahogy sokan szeretnék. Tehát az a világ, amit 1989-ben, 90-ben felépített a rendszerváltó politikai közösség, azt gondolom, hogy véglegesen megmutott. Ez nem azt jelenti, hogy az ott kidolgozott, megálmodott, stb. Normákra, világképekre nem lehet érdemben támaszkodni, de úgy kell rájuk támaszkodni, hogy a kerekasztal lovagjai 1946-ra támaszkodtak. Ezeket nem a többi kis alkotmányra gondolok. Annak a szellemisége, annak az alapvető intézményrendszer adott esetben megjelenik 89-ben, de azt gondolom, hogy egy új világ felépítéséhez is valóban csatlakozva az előttem szólókhoz kell egy ilyen új világ, ahhoz az nem következhet 1989-90-ből. Ehhez kapcsolódóan érdemes azt is megjegyezni, hogy ha végig gondoljuk ezt a kollektív normaszegési állapotot, illetőleg a társadalomnak az ehhez való viszonyulását, azt a kilátástalanságot és szellemi terheltséget és fizikai leterheltséget, amit ró ez a társadalomra, akkor felvethetjük azt a kiinduló gondolatomat, hogy miért nincsen a magyar társadalom az utcákon, leszámítva bizonyos alkalmakat, bizonyos tömegtüntetéseket, tehát miért nincsen ebben az országban elementális erejű felháborodás, néha hangsúlyozom, és nem szabad ennek a jelentőségét lebecsülni vagy alábecsülni, gondoljunk itt a netadós tüntetésre, de azt ki lehet jelenteni, hogy társadalmi mozgalmakban, illetőleg tömegtüntetésekben kibontakozó elementális erői felháborodás nincsen. Ha ezt az ember végig gondolja, akkor legalábbis én oda jutok, hogy ez még egy ok, vagy még egy tényező abban a tekintetben, hogy a 89-es intézményrendszer, ha tetszik, az a 89-es politikai és jogi kultúra, amit megálmodtak, megálmodtunk, az
nem volt hatékony, nem váltotta be a hozzáfűzött reményeket. John Rawls azt mondja, hogy akkor bontakozik ki polgári engedetlenség, akkor kezden szába szökönni a társadalomban, hogyha kialakul a politikai közösségen belül az igazságosságnak egy olyan típusú felfogása, amiben mindenki osztozik. Vagyis például abban, hogy mondjuk a hajléktalant állami eszközökkel, önkormányzati eszközökkel, alkotmányos zöld útnak a hozzáadásában nem lehetetlenítjük el, az oktatást egy tolvonással nem rendeljük mindenféle adminisztratív érdekeknek vagy éppen politikai érdekeknek a nyomása alá. Azt gondolom, hogy ilyen típusú közösen osztott igazságosság koncepció nem alakult ki a magyar társadalomban. Ezt nevezhetjük közös szolidaritásvállalásnak, nevezhetjük valamilyen politikai kompromisszumnak, a jobb oldalról ezt igen gyakran nemzetstratégiai, és ott is megfogalmazottnak ilyen típusú megközelítések, nemzetstratégiai kompromisszumnak nevezik, de tény, hogy ilyen nem alakult ki. És hát a harmadik gondolatunk ugye ennek kapcsán, hogy mit tehet a baloldal, vagy mi lehet ebben a meglehetősen rossz helyzetben a baloldalnak a szerepe. Nyilván nekem sincsenek konkrét receptjeim, és mivel nem szeretnék túlterjeszkedni az én vagy a rám szabott feladaton is mindenféle megoldási javaslatokat itt részletezni, de az egészen biztos, hogy az attitűd, ami akár 1989-et jellemezte, akár a baloldali kormányzások időszakát jellemezte, az nem térhet vissza, vagyis az, hogy az az álláspont, hogy nekünk van egyedül kezünkben a Szent Grál, mi tudjuk megmondani azt, hogy hogyan alakuljon a társadalmi valóság, ha tetszik, a társadalomra megpróbálunk ráerőltetni olyan intézményeket, amit adott esetben nem is érez magáénak, vagyis ez a lelkiismereti szerep, ez az elitizmus, ez nem térhet vissza. Hiszen ennek a kritikája tulajdonképpen maga a Fidesz is, nagyon-nagyon sok tekintetben is, még inkább a Jobbik. Tehát azt gondolom, hogy a magyar baloldalnak a legfontosabb kihívása, hogyha nem csak pártpolitikai szempontból közelítjük meg azt, nem csak a Jobbik, hiszen pártpolitikai a Jobbik lesz, az szerintem sem, mint a Fidesz, de eszmei értelemben sokkal inkább az a válaszreakció, amit az elitista 1989 és 2010 közötti időszakra adott a Jobbik. Ezt nevezhetjük populizmusnak, nevezhetjük szélső jobboldaliságnak, stb. Most nem mennénk bele, ez csupán terminológiai kérdés. Egy biztos, hogy ez a válasz komplexum, amit a Jobbik próbál megfogalmazni, nyilván nagyon sok tekintetben akár nemzetvesztő, akár hibás, akár még lehetne fokozni a jelzőket, de nagyon sokaknak egy megfelelő válaszreakció, azoknak egészen biztos, akik ugye a kiinduló koncepcióban a létért küzdenek, ha tetszik, a létfenntartásért követnek el mindenféle kompromisszumokat és esetleg bűncselekményeket. Tehát az én legfontosabb üzenetem talán az lehet, hogy a rendszerváltásnak a rendszeréhez, ami valóban egy továbbfejleszthető rendszer lett volna, főleg ha lett volna hozzá politikai kompromisszum, ehhez visszatérni nem nagyon lehet. És még egy dolog, és akkor ezzel le is zárom az én gondolatot, hogy nyilván szívesen válaszolok a kérdésekre. Még egy dolog ennek kapcsán, hogy elhangzott az értelmiségnek a szerepe, hogy mit tehet ebben a közegben az értelmiség, mi a hivatása, mi a lehetősége, mi a feladata. Az egészen biztosan nem a feladata az értelmiségnek, és ebben teljesen egyetértek, hogy akkor itt mindenféle társadalomtudományi koncepcióknak a megvalósulását elvárja a politikusoktól. Ezen a ponton nem is érjük ahhoz, hogy mit tehet az értelmiség. Elősegítheti annak az új politikai generációnak a kibontakozását, a felfutását, aki ebben a helyzetben változást tud hozni, mert ez valóban egy politikai munka. Rendszerváltás nagyon-nagyon sok tekintetben nem csak politikai szempontból bukott meg, hanem jogállami intézményes, illetőleg ilyen technokrata oldalról, abból az oldalból, hogy a politikát nagyon-nagyon sok esetben nem hagyta kibontakozni egészen egyszerűen maga a jogintézmény, illetőleg maga az intézményi struktúra. Erre egy válaszreakció a Fidesznek az egész politikai hátország, ők azt mondják, hogy a politikát mint olyat rehabilitálják azokkal a jogállami struktúrákkal szemben, ami hát megbékjózta a politikát. Ez is egy kudarcos válasz, de most formálódóban van egy még újabb válasz, ez is szintén egy politikai válasz, ez pedig a Jobbik. Tehát azzal zárom ezt a gondolatsort,
hogy 1989-90 szellemiségét, tehát amikről ezek a kötetek is szólnak, illetve azokat a koncepciókat, amiről az elmúlt 20 év, 89-2010 közötti 20 év szólt, csak abban az esetben lehet és érdemes rehabilitálni, hogyha ezt egy politikai programként fogalmazzuk újra, nem csak és kizárólag jogállami programként. Köszönöm szépen! Köszönöm szépen! Az első körön túl vagyunk, mielőtt megadnám a lehetőséget a kérdésekre és a hozzászólásokra, engedjék meg, hogy visszaéljek az elnöki jogkörömmel, és én tegyek föl egy közös kérdést a három előadónak, amely szorosan kapcsolódik reményeim szerint ahhoz, amit ők elmondtak. Tehát itt az terült ki, hogy nincs biztonság. Méghozzá három tekintetben nincs biztonság. Nincs biztonság a szó elemi, jogi, intézményi értelmében, nincs biztonság szociális értelmében, és nincs biztonság a jövőre vonatkozóan sem. Ugyanakkor meg úgy tűnik, mintha ha mozdulatlanság lenne. Vagyis másképpen úgy fogalmazhatnám, ami nem biztos, hogy jó, csak a vita kedvéért, hogy nincs biztonság, de nincs bizonytalanság sem. Igaz ez vagy sem? Hát igen. Tehát azt mondjuk, hogy honnan nézzük, hát a tágabb összefüggésben nézzük, akkor a lényegében egy nagyfokú bizonytalanság nem a Fidesz kormányzással lépett be, hanem egy nagyfokú bizonytalanság veszi körül ezt a, akárhogy a nevezzük, posztmodern világot. Tehát sokkal több a bizonytalanság, mint régen, hogy ezt a társadalom elmélet rizikotársadalomnak nevezi. Ez egy folyamatos hozzáedződés a bizonytalanság állapotához. Bizonytalan a környezeti károknak a hatása a saját családomra. Bizonytalan a munkáltatóm helyzete. Bizonytalan az egzisztenciális státuszom. Bizonytalan a kapitalizmus pénzpiaci rendszere. Egyszer csak elveszik a megtakarításom. Bizonytalan nagyon sok minden. Tehát tele vagyunk bizonytalansággal. Ebben az értelemben az a típusú bizonytalanság, amiről beszél, ez beleillik egy nagyon globális bizonytalansági mezőbe. Tehát amiről inkább érdemes beszélni, az az, hogy hogyan veszik el mindenféle mobilitási lehetőség a társadalom nagy szegmensei számára. Tudnék, a mozgás a társadalomban lehetőséget ad arra, hogy valamilyen értelemben politikai aktorként, megszervezett politikai erőként megjelenjenek szakmák, életkori csoportok, sérelmet szenvedett csoportok a palettán, és hallassák a hangjukat. De egy demobilizált állapotban ez nem várható el. Tehát nem jutnak hozzá a forrásokhoz, nem tudják elmondani a bajaikat. Egy lefolytott állapot van, tehát amit a mozdulatlanságnak látsz, az nagyon sokféle sérelemnek a lassú felgyűlése társadalmi csoportokban, olyan társadalmi csoportokban, amelyek nem csak azért, mert nincs egy 120 éves politikai szocializáció, amiben ezeket az érdekeket becsatornázva szépen lehet közvetíteni, hanem azért sem, mert tényleg mondod, igen, egy csomó cinkosság is van ebben a dolgokban, ezekben a norma kerülésekben. Egyéni kis utakon érvényesítem az akaratimat, az érdekeimet. Tehát azt akarom csak mondani, amit a mozdulatlanságnak látsz, az egy lassú, potenciális demobilizáció, amiben elvesznek ezek a mozgási lehetőségek. Tehát a magyar társadalom korábban is ketté volt szakadva, ez a ketté szakítottság végletes formákat öltött. Tehát az éjség lázadásoknak nem szokott előre jelük lenni. Azoknak, akiknek van hangjuk, azoknak egy része kompromisszumot köt,
hadd mondjak egy példát, a bírák korai nyugdíjba vonultatása, ami sértette egy szakmai csoportot és egy szakmai etikát és sok mindent, és egyébként a fiatalokat is sértette, mert elvesztették a kiszámíthatóságot például. Igen, de egy középgenerációnak rövid távon előnye származott belőle. És egy csomó ilyen történet van ebben a játékban. Az ELTÉ megszüntet neki egy-két szakot. Hol tiltakozik egy másik kara az ELTÉ-nek, hogy valami szakmai szolidaritást bizonyítson a... Tehát, hogy ezek tényleg hiányoznak, miközben ez kívülről tényleg úgy látszik, hogy mozdulatlanság. Részben igazad van, részben pedig ezek a folyamatok nem mindig láthatók. Köszönöm. Én is azt gondolom, hogy, nincsen mozdulatlanság. Te is úgy érzed? Tehát, hogy nincsen mozdulatlansága magyar társadalomban, csak a mozgás nem dinamikus jellegű, nem jelenik megfeltétlenül, csak egy másik területről lett példa, de tényleg ez is az oktatáson belül van, a közoktatás iszonyú károkat szenvedett el, és bár a tanárok egy részének nőtt a fizetése, de leginkább azoknak, akik eddig semmit se csináltak azért, hogy fejlődjenek, tehát nem képezték magukat, nem végeztek el különböző kurzusokat, nem szereztek újabb diplomát, és így tovább. Tehát ezen kívül az oktatás szabadsága sérült, és hosszan lehetne sorolni, és ez tényleg úgy tűnik kívülről, hogy birkamódra tűnik a tanárok mindezt. Ugyanakkor nem is vonulnak utcára, mert ugye egyetlen munkáltatójuk van, és aki elveszti az állását, az sehol máshol nem helyezkedhet el, mert mindenkit, akik alkalmaz. De a feszültségek folyamatosan nőnek a tanárok között. Ez jól érzékelhető. Az az egyik. Most egy picit más oldalról megközelítve a biztonság kérdését, ugye az egész orbánista hatalmi szisztéma a rend fogalmára épül fel, és a probléma az, hogy a rend fogalmat mindenki más is elfogadja. Tehát holott a rendfogalom már réges-régen lejáratódott, értelmetlenné vált, használhatatlanná vált a rendészettudományban és a rendészetben. Tehát csak egy példa, nem egyszerűen biztonságos társadalmat akarnak a holland, az angol, az ír vagy a svéd rendőrök, hanem élhetőt, élhető közösségeket. Teljesen más megközelítésben gondolkodnak az Európai Unióban is, és az Egyesült Államok bizonyos kapitányságain is, de hát ott az eléggé változatos és sokféle és ellentmondásos. Úgyhogy ezt most tegyük zárójelbe. Tehát az élhető társadalom biztosítéka pedig a szociális tér minőségén múlik. Tehát a biztonság az, hogy abból adódik jelentős mértékben egy közösségben, hogy az adott közösség, az adott település különböző gazdasági helyzetben lévő, különböző meggyőződésű polgárai képesek-e egymással együttműködni. Ahol nem, ott nincs biztonság. Minél kevésbé fogadják be egy településen az idegeneket, annál kevésbé van biztonság azon a településen. Na most csak a Jobbik válaszára kitérve. A Jobbik válasza semmi más, mint ennek a szociális térnek a szétrombolása. Ahol a Jobbik megjelent, ott radikálisan csökkent a biztonság. Radikálisan nőtt az ellentét az adott közösség különböző csoportjai között. És nagyon furcsáltam azt a megjegyzésedet, ha már szabad így reagálunk egymásra, hogy a Jobbik azoknak ad választ, akik a létfenntartásuk miatt követnek el bűncselekményeket. Ezek szerint a cigányok pártja,
a Jobbik. Mert nekem nem úgy tűnik. Inkább tűnik egy anticiganista pártnak az összes megmozdulásában. Tehát, mert hogy a leginkább a cigányokra szokták alkalmazni az általad használt kategóriát. Tehát valami nagyon nem stimmel ebben. És hát lenne még egy problémám az értelmiség szerepével kapcsolatban. Én nem akarom senkinek megmondani, hogy milyen koncepciót kövessen. Na de ha én társadalomtudós vagyok, akkor az a dolgom, hogy egy társadalom koncepciót dolgozzak ki, nem? Hogy lehet, hogy csak annak egy részét mondjuk a rendészetre vonatkozóan, vagy egy részét a jogállamra vonatkozóan, na de minek vagyok én értelmiségi, ha nem ilyet csinálok? És hogyha nem ez a feladat, akkor egy dologra nem válaszol, de mi a politikus feladat? Mit tud a politikus csinálni? Már ha nincs a fejében koncepció, ez így jellemződik van annyira. Főleg a, és nem beszélnék baloldalról, ahogy ezt már évek ezelőtt próbáltam mondani, nem baloldalról, demokratikus oldalról beszélünk, és ebben benne van a demokratikus jobb oldal is, a konzervatívok. Mert nélkülük nincsen demokrácia. Tehát el kell fogadni. Tehát nem beszéljünk baloldalról. A demokratákról beszéljünk, és a legtöbb demokrata fejében nincsen társadalmi koncepció. Vannak taktikai elemek, vannak elemek arra, hogy a saját pozícióját hogyan őrizze meg, hogyan legyen egy törpepárt, még törpébb vezetője. Erre rengeteg koncepció van. Na de társadalmi koncepció. Na most amilyen a Jobbiknak van, az éppen a társadalmi koncepció. Elfogadhatatlan szerintem, de ettől van. Ez kétségtelen. Tehát lehetetlen a Fidesz-szel és a Jobbikkal fölvenni a harcot, küzdelmet, nem tudom melyik a jó szó, annélkül, hogy nem mondanánk meg, hogy milyen társadalmat akarunk. Köszönöm szépen, Attila. Köszönöm. Ugye onnan indultunk, hogy nincsen biztonság, és tulajdonképpen mozdulatlanság van, és hogy nincs bizonytalanság. Hát ugye Felek Zoltán is rávilágított, hogy csak bizonytalanság van szerintem a magyar társadalomban. Csak egy személyes példa ennek kapcsán, hogyha szabad egy perc elejéig. Egy rendkívül mértékben elítéltem morális szempontok alapján a végtörlesztésnek az intézményét, nagyon sok tekintetben igazságtalannak, más tekintetben egy teljesen morálisan elítélendő, tetszik, bűnös politikai lépésnek gondoltam. Nyilván nem egy ilyen piacfétisista gondolkodásmódban, hanem pusztán azért, mert a gazdagoknak segít, a szegényeknek pedig nem. A helyzet úgy adódott, hogy a családban volt végtörlesztő, akinek éppen többek között mi is segítettünk a végtörlesztésben. És az életnek a furcsa fintora, hogy egy másik intézmény bennünket is érintett, ez pedig ugye az árfolyamgátnak az intézménye, és hát töredelmesen be kell vallanom, hogy abba én is belekerültem. És ezen a ponton elkezdtem gondolkodni nyilván a családi beszélgetések nyomán, hogy hát mi a különbség köztem és a végtörlesztő között. Én is megkötöttem a hasonló kompromisszumot, nyilván nagyságrendileg kevesebbet úgymond nyertem vele, de nagyon sok tekintetben hasonló kompromisszumot kötöttem, mint amilyet korábban magam is elítéltem, illetőleg vehemensen támadtam. Erre gondoltam, hogy vannak olyan személyes kompromisszumok, amire ez a rendszer tulajdonképpen így-úgy rákényszerít. Lehetett volna azt mondani, persze, hogy nem, meg vállaltuk a hitel, stb. Lehetett volna így is érvelni, de sajnos az ember gyarló. Hát erre gondoltam ezekre a kompromisszumokra, amik az életünket, a mindennapjainkat annyira megterhelik, hogy az általános, ha tetszik, poszt időknek, ha tetszik, a általános bizonytalansága még jobban érezhetővé válik. Tehát én azt gondolom, hogy, és ez csak egy csepp a tengerben ez a példa, egymilliót lehetne ilyet sorolni, ami a mi életünket egyre inkább elbizonytalanítja, és valóban hát csak számolhatjuk a napokat, hogy ez hol fog
hol fog felszínre jutni, hol öltözik egy ápoló megint feketébe, hol lesz a szociális rendszernek most már tényleg emberéletekben mérhető következménye, annak a szétverésének, stb. Stb. Tehát bizonytalanság dolgozik a rendszerben, de annak sem örülhetünk természetesen, hogyha ez összeroppantja a mostani berendezkedést, mert valóban nem látjuk a következő lépést. És akkor néhány szót, ha már ugye megszólítottam a Jobbik kapcsán, én nem mondanám, hogy demokratikus oldal, tehát hogyha ilyen kifejezéseket használunk és ezekhez térünk vissza, akkor semmiben nem különbözünk a Fidesz által alkalmazott politikától, mert akire azt mondjuk, hogy demokratikus, az nyilván a mi kutyánk kölyke, akire azt mondjuk, hogy nem demokrata, vele meg nem tudok mit kezdeni. Ez ugye a nemzeti meg nemzetietlen törésvonalnak a leképeződése a másik oldalról, és hogyha így gondolkodunk, akkor a Jobbik békát se tudjuk lenyelni a baloldalról, ahogyan a Fidesz békát se tudtuk lenyelni. Tehát ha azt mondjuk, hogy baloldal, akkor nem ugyanezt veszünk? Szerintem nem, de ezt a vitát érdemes, erre a sikre is kivinni, de a demokrata meg a baloldal az szerintem nem ugyanaz a minősítő jelző lehetőleg kategória, mint az előbbiekben elhangzott, hát mondjuk így antidemokratikus oldalnak a szándékos megbélyegzése. Tehát én azt gondolom, hogy politikai szempontból is, azért mondtam, hogy egy politikai projekt a következő Magyarországnak a felépítése, nagyon-nagyon sok rosszat el lehet mondani jobbikos politikusról, de azt mondani, hogy antidemokrata az oda szavazó ember is, hogy az az 1 millió vagy több mint 1 millió szavazótábor ilyen és olyan, ebben a vitában vagy ebben a zsákutcában nem érdemes bemenni. És de hogyha azt mondjuk, hogy egy politikai szerveződés, egy pártra, aki bekerült a parlamentbe, hogy antidemokrata, és hogy mi vagyunk egyébként a demokraták, ki dönti el? Ki tudja? Ő miért nem mondhatná magával? Ugyanúgy beküldtük a képviselőket. Ez a vita szerintem ilyen formában nem vezet sehova. Tehát akkor ugyanúgy belekerülünk abba a 2015-i világba, aminek a következményeit látjuk most, és ennek a babérjeit arattuk le 5 évig. Tehát szerintem ez a kommunikáció ilyen formában nem folytatható, de ez csak a személyes álláspontom. És hát természetesen az értelmiség szerepe szintén kötődik ehhez. Én pusztán annyit állítottam, hogy budapesti szobában eldönteni azt, hogy ki hol, mennyire exponálja magát a politikai életbe, direkt módon rányomni az aktuál politikára adott esetben értelmiségi álláspontokat nem biztos, hogy szerencsés. Tehát egy picit hátra kell lépni, nem mondom, hogy a társadalomtudományoknak nem kell koncepciót alkotni a magyar valóságra, nem mondom azt, hogy ne kellene instruálni a politikusokat, de a 2015-i világot szerintem ebből a szempontból is egy picit kritikával kell kezelni. Az értelmiségi szerep fontos, de nagyon sok tekintetben a 89 utáni kudarc az értelmiség kudarca is. Azt gondolnám, hogy mielőtt a két úrmester veszne itt, és még erre lesz mondjuk, amikor megkapják újra a szót, de most a közönség foglaljon állást akár a vitában is, megkérdezzen is. Tessék parancsolni!